Érkeznek a szülők és a gyerekek a Gárdonyi iskola tornatermébe, itt tartott ugyanis előadást az intézmény vezetője, aki a nyílt nap alkalmából tartott tájékoztatót az érdeklődőknek. Mint minden évben ezúttal is sokan érkeztek a rendezvényre, hogy betekintsenek az iskolában folyó munkába. Nyilvánvalóan az eredményeink az, ami vonzó a győri iskolát kereső szülők számára. Ezek az eredményeket bizonyítja egyrészt az érdeklődés, amit tapasztalunk egy-egy nyílt napon, bizonyítja a kompetenciamérés eredményei, a versenyeredményeink, de azt hiszem, hogy most, akik itt vannak, titokban már előre gondolkozva a továbbtanulásra gondolnak, és a továbbtanulási eredményeink azok, amelyek különösen vonzóvá teszik az iskolát. Több lábon áll a továbbtanulásra való felkészítő tevékenység, folytatta az igazgató. A magas színvonalú logika, magyar és idegen nyelv oktatás vonzó az érdeklődők számára. Emellett kiemelkedő a szülők és az iskola közötti kapcsolat is. Amit én itt kiemelnék, az a családok és az iskola közötti példás együttműködés. És ez pedig máshogy nem valósulhat meg, csak úgy, hogyha az értékrendszerünk közös. Egyet gondolunk a világról, egyet gondolunk a gyerekekről, a gyerekek jövőjéről, és mivel ez évtizedek óta működik és jól működik, ezért tud sikeresen működni az intézményünk is. Katától fogunk tépulni, nagyon figyel, mindenki egy mondatot. Kata kezd. Legyek a talán télig, lakom a télet. Most a kutakorú borította a földet. Bemutató órán látták vendégül az érdeklődőket, akik különböző váltásokban több osztály munkájába is betekinthettek. Az intézmény népszerűségét mutatja, hogy több százan érkeztek a nyílt napra. Ennek nagyon örülünk. Fontos, hogy személyes tapasztalatokat szerezzenek a tanítónénikről, a tanítónénik munkájáról, illetve magáról az intézményről. Ezek az élményszerű benyomások azok, amelyek aztán hosszú évekre megalapozzák a gyerek és az iskola viszonyát. Nagyon szépen köszönöm a mai munkátokat. Osztály figyelmet! Viszontlátásra!